There are just certain design choices that were made for these robots that we don't fully understand. We were hoping that you could shed some light on those. Már csak néhány tervezési döntés van, amitől nem teljesen értjük meg ezeket a robotokat. Reméljük, hogy tudnak fényderíteni rájuk. Hát épp ezzel csinálom ezt a videót, hogy fényderüljön az igazságra. Purple Guy mindvégig ártatlan. Igen, amit a Sister Location-ből tudunk meg, de először is foglaljuk össze, hogy mi is történik a játékban. Ugyebár karbantartók vagyunk a játékban, figyelni kell a robotokat, meg kell javítani, ha elromlik. Bla bla bla, ezt mindenki tudja, de kiben is vagyunk pontosan? Ez a szereplő nagyon fontos a játék történetében. Olyan fontos, mint Circus Baby, aki segít túlélni az éjszakákat, legalábbis az 5. éjszakáig. Az 5. éjszakában elvezet minket Scooping Roomba, kanalazó szobába. Ebben a szobában tartják a Scoopert, ami arra szolgál, hogy kikanalazza az endoskeletont az animatronikokból, hogy könnyebben meg tudják javítani azt. Baby elmondja, hogy ki kell jutniuk, de nem tudnának sehová sem menni, ha így néznek ki. De ha úgy néznek ki, mint mi, akkor elbújhatnának, és ha úgy néznek ki, mint mi, akkor tudnának hova menni. Szóval el akarnak bújni a testünkbe, aztán beindítja a Scoopert, ami kiszedi a belsőségünket. Aztán jön a real ending. Egy tükörben meglátjuk az embert, aki nem más, mint azt a tükörben meglátjuk magunkat. Mági! De kivel is vagyunk? Egyszerű! Purple Guy! De honnan is tudnánk ezt biztosan? Menjünk csak vissza a játék intrójához. There's no doubting what you've achieved on a technical level. These are clearly state-of-the-art. There are just certain design choices that were made for these robots that we don't fully understand. We were hoping that you could shed some light on those. She can dance. She can sing. She's equipped with a built-in helium tank for inflating balloons right at her fingertips. She can take song requests. She can even dispense ice cream. With all due respect, those aren't the design choices we were curious about, Mr. Afton. Tud táncol. Tud énekelni. Baby tett tartályjal dolgozza a lufik felfújásához intrójáig keresztül. Minden tiszteltem azon a tervezés döntéseknek, amit kimentünk Mr. Aftonnak. Itt a kirakós első darabja. De ki is az a Mr. Afton? Aki olvassa a fanfikimet, az tudja, hogy ki. A kérdés a válaszra a Five Nights at Freddy's Silver Eyes című novellában leír. Mr. Afton teljes nevén William Afton, nem más, mint Purple Guy. William és Henry aka Death Guy voltak azok, akik vezették a pizzériát és tervezték az animatronikokat. Itt a kirakós második darabja. De ez még nem elég bizonyíték még. Ha a Sister Location-ben megcsináljuk helyesen a minigémet, akkor látjuk, hogy Baby megöl egy vörös hajú, ami szinte inkább szőke, de mi hagyjuk. Zöld szemű kislányt. Nem ismerős ez a kislány. Már láthattuk itt a FNAF 4-es minigémben. Így vörös hajú zöld szemű kislány, aki túlzottan is hasonlít az animatronic Babyre. Igaz, egy kicsit másképp néz ki, de Scott frissíti a szereplőket. Lásd Purple Guy 20-szer variációját. Szóval ez a két kislány egy is ugyanaz, de később pontosan. A FNAF 4-es minigémben a sima kisgyerek hátában találunk egy üres leányszobát, egy leánytestvérszobát, és ki van a legközelebb ehhez a szobához, és a lány, az ötön kislány. Nem fogom részletezni, mert szerintem, hát így is rájöttetek, hogy mire gondolok. Szóval akkor a síró kisgyerek
És a kislány testvére? Igen. Akkor ez azt jelenti, hogy Purple Guy-nak 3 gyereke volt. Oké, akkor készítsük egy családképet. Mindenki mondja, hogy cheese. De most komolyan fordítva az út. De ez még kicsit kevés bizonyíték ahhoz, hogy Purple Guy-nak lánya volt. Plusz, honnan tudhatnánk, hogy biztosan, hogy egyáltalán van gyermeke? Egyszerű. Miért megy a mami és kisfiú a pizzériába, ha kifejezetten utálja? És miért megy be abba a szobába, ahová csak dolgozunk legtöbben? Mert valaki kereste, és az valaki egy hozzátartozó. Ez szegénykét véletlen bezárják. De hát még nem volt elég, akkor Spirit Fake Endingne miért látjuk a képernyőn a FNAF 4-es házat, hogyha beírjuk a billentyűzetbe az 1983-at. Szóval akkor lehet, hogy William ezért vállalta ezt a veszélyes munkát, hogy újra együttessen a lányával. Van más értelmes magyarázata, de ez még mindig nem volt elég. Semmi nem elég. Akkor hallgassunk, vagy igen, hallgassunk bele éjszakák közötti kis beszélgetésünkbe. Night 1. Daddy, why won't you let me play with her? Én nem engedem, hogy ezt korán. 100% hogy a kislány beszélt az apjához. Wow, ezt a logikát. De kire is gondolta a hír alatt? A kislány, akit megölt Baby. Ha a kislány mondja ezt a mondatot, aki megölt Baby, akkor a hír az a Baby lehet. Night 2. Daddy, you let the other children go see her. Why won't you let me go? Ezért azért tudják lassan, meg én nem mehetek. Night 3. Daddy, just once let me go play with her. She's so pretty and shiny. Didn't you make her just for me? Akkor csak egyszer engedj azért már. Annyira szép és kényes, de nem csak neked csináltam. Egy újabb bizonyíték, hogy Purple Guy azaz az apjához beszél. Night 5. Daddy isn't watching. Apa nem figyel. És akkor megtörténik a baleset. Szóval, aki feltette ezeket a kérdéseket, az nem lehet más, akit megölt Baby, aki William lánya. És hogy ez mit is jelentsen? Az, hogy akivel vagyunk a Sister Location-be, az nem más, mint Purple Guy. De ha még mindig nem volt elég... Akkor hallgassunk meg, mint is mond Baby. Isn't this why you came here? To be with her again? Hier, csak egy valaki lehet. A kislány, akit megölt Baby. De ha még emlékeztek az eredeti ténál, hiszen Purple Guy mindvégig ártatlan, akkor azt is el kéne mondani. El is mondom. A következő fejezetben én egy népművészeti anyag ebéd vagyok. Remélem nem lett annyira szörnyű. Bye bye!